Előttünk vannak ezek a nagyon guszta péksütemények, és ugye én annyit láttam így a pulton kiírva, hogy nem tartalmaz hozzáadott cukrot, de szerintem még mondjuk el, hogy mi mindent tudnak ezek a péksütemények, amik miatt ez jó lehet akár diétázóknak, akik számolgatnak nagyon komolyan, azoknak, akik odafigyelnek a fehérjebevitelre, hogy kevesebb legyen a szénhidrát, úgyhogy mesélj nekem létszes, hogy mitől finomak még, vagy jók ezek, amellett, hogy finomak. Ennek a terméknek az a varázsa szerintem, ha belépsz az üzletbe, belépsz a pult elé és ránézel, első ránézésre szerintem nem különbözik a hagyományos Nem, termékektől, valóban. viszont a beltartalmi értékük az teljesen más, sokkal értékesebb azok számára, akik tudatosabban szeretnének táplálkozni. Nagyon nagy fehérje tartalommal rendelkeznek, ezek proteinforrások, csökkentett a szénhidrát tartalmuk, nem, és zéró hozzáadott cukor van bennük, tehát még az Mivel éri édes el az édességét? Mert ugye nyilván közben édes, tehát kellemes van, hogy íze csak van. természetes cukrok vannak jelen a készítésnél, az elkészítési technológiában, hogy azoknak is, akik mondjuk nek fontos, hogy számolják a szénhidrát bevitelüket, azok is nyugodtan fogyaszthatják. Szerinted akkor ez így megállja a helyét akár például egy köztes étkezésre, vagy mondjuk egy reggelire is, bár én annyira nem támogatom az édes reggelit, de így, hogy akkor ennek nincs hozzáadott Megállja a helyét. A cukortartalma, köztesre is, akkor meg reggelire is bőven a megállja a vacsorát helyét. azt inkább szerintem máshogy Igen, jó megoldani, így van. vagy mondjuk akár egy ilyen szendvicsrúd, ami nekem azért nagyon szimpatikus, mert van egy gimnazista fiam, akivel néha megy a harc, hogy egy szendvicset rakjak, vagy 2-t csomagoljak el Szerintem ez neki. most már egyre több lesz, tehát minél idősebb lesz, utána már Ez ilyen egyre több hullámzó lesz. egyébként, de ez egy nagyon guszta, és például pont egy ilyen kamasz gyereknek fejlődésben lévő szervezet, aki sportol, ugye nem csak a tesi órákon, hanem Annak nagyon egyébként jó, mert is. ezek a úgynevezett proteinbagettek és proteinforrások rendkívül magas fehérje tartalommal rendelkeznek, és egyébként lehet, hogy ebből a fiadnak elég lesz egy darab is, ugye, Ó, mert a magas fehérje tartalom miatt, a protein miatt ezek lassú felszívódású szénhidrátot tartalmaznak, és a magas fehérje tartalom miatt hosszabb teltérzetet ó, fognak. Tehát lehet, hogy most biztosítani. akkor fog megérzni, mikor hazaérkezünk. És mindig azt gondolom, hogy az nem mindegy, hogy mit rakunk egy szendvicsbe. Itt ugye Hogyne. látom, hogy nagyon finom, ez valamilyen sovány sonka Ez egy van sovány benne, a sonka, egy salátának light nagyon örülök. sajtkrém salátával, ez teljes mértékben beilleszthető úgymond akár egy gyúrós protein. Gyúros napra Gyúrosra, is igen, egy akár. gyúrós napra És teljes akkor egy mértékben. vacsorára mondjuk, hogyha nem eszik, meleget éppenséggel, akkor ez így nagyon jó tud lenni. Milyen az eltarthatóságuk? Mert azért az sem mindegy, itt ha most már nagyon hozzá vagyunk szokva ahhoz, hogy megvesszük a péksüteményt, másnap is be tudunk menni, de én például szeretem, ha nem kell naponta rohangálnom az Így van. üzletbe. Nyilván azért vannak ennek egy törvényi előírása, hogy a boltban megvásárolt pékárúnak 24 óra úgymond a szavatossági ideje, de ez jól tárolva 2-3 nap után is ugyanolyan finom. A jól tárolva alatt, mit értesz, hogy zacskóban, a papírzacskóban, Papírzacskóban vagy inkább konyharuhában. Ugye nylon zacskóban nem befülletve? annyira, hogy befülled, hamar megpenészesedhet, vesz az értékéből, attól függ, milyen a páratartalom, de én mindig azt javaslom, hogy inkább papírzacskóba, vagy hogyha van lehetőség, akkor konyharuhába, vagy valamilyen textíliába tároljuk, az a legjobb. Ez nem fog megmaradni 3 napig, mert valaki beleharap, akkor biztos, hogy azonnal Jó, el oké, fogja ez fogyasztani. igaz. De a másik még, hogy ugye úgy tudom, hogy elméletileg például az ezekre vonatkozó kalóriaértékeket, vagy egyáltalán az összetevőknek a listája az elérhető Így van. Én itt. mindig azt javaslom a vásárlóknak, ha van ilyen kérdés, hogy hol találják meg ezt, kérdezzenek, tájékozódjanak. Az eladóknál mindenkinél ott van a termékadatlap, és abban fehéren-feketén le van írva a teljes tápérték. Megtalálják azon az allergéneket, úgyhogy nyugodtan merjenek kérdezni az eladóktól a Akármilyen lipótipégségekben. hosszú a sor, akkor mi Akármilyen mondjuk azt, hosszú a hogy mi sor, szeretnénk elkérni ezt a jó. nyugodtan az eladók kedvesen fognak hozzáállni, és ott van kéznél, oda fogják adni, megmutatják, és akkor mindenki bogarázhatja, hogy éppen ez most. Hát igen, mert akkor, hogyha ott van leírva, akkor az ember tudja, hogy na ez ennyi kalória, akkor tudom, hogy ezzel hogy Így van. számolhatok. A Hogyha másik tényleg lehetőség viszont, hogyha meg otthon akarják bogarászni, akkor lipótipékség.hu-ra, hogyha felmennek, azon az összes termék minden adata megtalálható. neked van egyébként kedvenced? Nekem a fahéjas croissant, illetve a túrós, meg a kakaócsipés, de Akkor itt tudod, mit, akkor én választom ezt, hogy jó, én egy túrósat az fogok most orány. választani, mert ez még újdonság, tehát ez tényleg, ez még csak Hogy mostanában. magadhoz húztad, és így rátetted a kezed, Igen, az megvolt. ez Ez az enyém stipis igen. topi. Jó, oké. Rendben, akkor én meg egy ilyen szendvicset Hát fogok akkor most enni. egészség. Egészségünkre, jó étvágyat!